A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép jó estét kívánok, köszöntöm az ünnepi beszélgetések nézőit. Eljött az a pillanat, amikor a kultúrával kell, hogy foglalkozzunk, hiszen egyik talpontja mindenképpen egy város életének, és nagy örömmel mondhatjuk, hogy azért bő a választék itt Székesfehérváron. Ezt annál is inkább megerősíti, hogy immáron egy fantasztikus balettszínház is székesfehérvári, vendégem pedig Egerházi Attila, a balettszínház igazgatója. Tisztelettel köszöntelek. Én is téged és a kedves nézőket. Fontos esztendő volt ez. Ugye akkor, amikor megérkeztetek, akkor egy új műfajt hoztatok. A kortárs táncszínház mondhatni teljesen ismeretlen volt Székesfehérváron. Nyilván a művészetkedvelők azért eljártak kortárs táncszínház előadásra, de erre itt ebben a városban nem volt lehetőségük. Elindult ez egy folyamat, egy fantasztikus csapat érkezett a vezetéseddel, remek előadásokkal, és úgy gondolom, hogy mára szintén egyik alapvetése a város kulturális életének. Az idei esztendőről kell, hogy beszéljünk, mégpedig azért, mert hogy függetlenül attól, hogy most már beágyazottatok a kulturális életbe, azért volt jó néhány változás és néhány olyan fantasztikus előadás, kortárs táncszínházi darab, ami azt hiszem, hogy az idei esztendőt kiemelté teszi mindenképpen. Kezdjük talán azzal, hogy én azt hiszem, hogy ha a világ minden tájáról jönnek ide táncművészek a vezetéseddel, akkor a legfontosabb, hogy mielőbb otthonra lejjenek. Ez eddig nem volt megoldott. Nyilván Székesfehérvár szívesen fogadta őket, de egy olyan játszóhely, ami szintén megvolt részben, de egy olyan próbaterem, egy olyan otthon, egy második otthon, ez hiányzott. Most ez is megvalósult. Hát igen, ez a legnagyobb vívmánya ennek az évnek. Most ugye jövőre, 2023-ba jubileumot fogunk ünnepelni, mert 5 éves lesz most már a Székesfehérvári Balettszínház. De ezt nem vártuk meg ezzel, hogy legyen egy új székhelyünk. Ugye, mert eddig a székhelyünk úgy nézett ki, hogy próbált a társulat a művészi állomány a Vogba, és az iroda az pedig a Szabadságharcos úton volt. És így oldottuk meg ezt a 4 évet, de erre készült. Tehát ezt tudtuk, amikor megalapításra került a Balettszínház, és ezt vállaltuk. De most jött el az idő, hogy egy nagyon szép új otthonba költözhettünk, ahol egy nagyszerű próbaterem lett kialakítva, és az irodák is ott vannak. Ez köszönhető egy nagyszerű együttműködésnek, ami a város és a Kárpát-medencei Művészeti Népfőiskola együttműködése. Ugye a Népfőiskola biztosítja a városnak, illetve nekünk, a város intézményének ezt az ingatlant. A város bérli nekünk. És ez egy példaértékű együttműködés, amit köszönünk a fenntartónak, polgármester úrnak, Cserpalkodics András polgármester úrnak, és hát a Népfőiskola elnökének, Rodics Esternek, és kuratórium tagjának, az ötletgazdának, Elsimon Lászlónak. Úgyhogy most ez egy nagyon fontos mérföldkő az életünkben. Igen, annál is inkább, mert az otthonnak csupa nagybetűvel kell megjelennie egy művész, egy alkotó ember életében, hiszen ez egy 0-tól 24 óráig tartó feladat. Hát, a balettművészet nem különben, főleg az a stílus, amit képviseltek. Mielőtt az idei esztendőről beszélünk, te miként látod, a kortárs táncművészet meghódította-e a fehérvári közönséget, általában a közönséget, hiszen ez egy különleges műfaj, amit ti képviseltek. Hát, hogy meghódította-e, azt nem tudom, de az biztos, hogy, és ez mérhető, számokban mérhető, egyre több, tehát a nézettségünk egyre nagyobb, és egyre emelkedik mind a mai napig. És ez hál' Istennek nem csak ott mérhető le, például a gyerekdarabunknál, az Aladdinnál, vagy a családi balettünknél, a Diótörőnél, amikre nem lehet jegyet kapni, de ez érinti a Hattyúk tavát, a Pillangók estet, és a Percről percre estet. Rendre most már lassan teltházzal játsszuk előadásainkat. Ez biztos, hogy azt bizonyítja, hogy érdemes volt Székesfehérváron balettszínházat alapítani, illetve kortárs táncszínházat létrehozni. Ez egy hiátus volt, ahogy mondottad, a városban. A város megérdemli, a város polgárai megérdemlik, ezt felismerte a városvezetés, és azt gondolom, hogy komoly jövőt látok és a balettszínháznak.
közösen ugyanúgy látjuk akkor. No, viszont akkor menjünk végig a darabokon kivonatosan természetesen, hiszen bármelyik darabról beszélhetnénk, és őt meg is tettük, akár 25 perceket, fél órákot, vagy még többet. Mert hogy én arra figyeltem fel, hogy nagyon sokat koreografáltál, és nyilvánvaló, hogy ez egy jó út, viszont egyre több fantasztikus, nemzetközileg is elismert táncművész, koreográfus szállt be. Kezdjük az Umballóval, jó? Hiszen Jirgyi Kilián neve mindenkinek nagyon sokat mond, és hát a te másod, majdnem azt mondtam, hogy másodhegedűsként, de azért az a Müller Péter Istenbócai darabból készült csodaest, az minden dicséretet megérdemel, én azt hiszem. Igen, tehát a legutóbbi bemutatónk, ami egy koprodukció volt a Nemzeti Táncszínházzal, ez egy nagyon jelentős. Azt gondolom, hogy ez a mögöttünk álló 4 évben is talán bizonyos szempontból egész biztosan a legjelentősebb bemutatónk volt. Hát azért, mert Jirgyi Kilián neve talán még nem annyira cseng ismerősen a fehérvári közönség számára, de majd amikor be fogjuk mutatni, mert ugye Budapesten volt a bemutató november 30-án, és reméljük minél hamarabb tavasszal, kora tavasszal be tudjuk mutatni Székesfehérváron is. Ezt a csodálatos remek művet Jirgyi Kiliántól, aminek Umballó a címe, egy tánc. Hát Jirgyi Kilián meghatározó alakja a kortárs táncszínháznak, megújítója, bátran kimondom, hogy a legnagyobb, legjelentősebb koreográfusra, ma élő koreográfusok közül, és hát bizony nem ad minden társulatnak darabot, hogy játsszák a darabjait, nagyon megválogatja, mégpedig szakmai és művészi kritériumoknak kell megfelelni. Ez megerősítést jelent neked egyébként? Hát ez mindenkinek megerősítést jelent, ez egyértelmű. Tehát, hogyha valaki Jirgyi Kilient játszik, hát Magyarországon csak a Nemzeti Balettnak van a repertoárján, és a Székesfehérvári Balettszínháznak. Ez egyfajta fokmérő tekinthető annak is. De egy csodálatos darabról van szó. Egy egyfelvonásos műről. És az est másik darabja, meg cirkusz, megint nagyon, nagyon jelentős, hiszen Müller Pétert viszont nem kell bemutatnom, hiszen Fehérváron is többször tartott előadást teltházak előtt. Egy fantasztikus alkotó, író, gondolkodó, filozófus, metafizikával, ezotériával foglalkozik, az emberrel, az emberi lélekkel, ami ugye a legfontosabb, főleg a mai korban, és ez hiányzik. Ő önmagában olvasás élmény is. Hát olvasás, egy fantasztikus író, dramaturg. De ráadásul, tehát táncszínházi eszközökkel megmutatni az ő sokszínűségét, az fantasztikus dolog valóban. Én nagyon régóta készülök arra, hogy Péterrel együtt dolgozunk. Nagyon régi barátság fűz össze bennünket, talán 15 évre visszanyúló, hanem nem, több, az mint 15. De én régen olvastam ezt a könyvét, az Isten bohócait, és azt mondtam több mint 10 évvel ezelőtt, hogy ezzel nekem valamit kezdenem kell, egy színházi műtet. Tánccal tanít benne a Bárjó nevű mester, és én nem egy könyvnek egy adaptációját képzeltem el soha, hanem amilyen lenyomatot bennem hagyott, miután ez a könyv miután olvastam, ezt én a magam módján és táncszínházi eszközökkel, kvázi mint egy inspirációt felhasználva egy önálló értékű művet hoztam létre, cirkusz címmel. Tehát a műnek, a táncműnek a címe cirkusz. Cirkusz. Ugye Budapesten ez már sikert aratott, hiszen volt egy találkozó is a közönséggel, és Kovács Szilvia kolléganőmnek az volt a szerencséje, hogy ott lehetett. Hát ő moderálta. Ő moderálta, és ugye beszámolt róla, hogy egyrészt nagy érdeklődés kísérte, másrészt pedig egy fantasztikus élmény mindenkinek, egyik oldalról személyes találkozás Müller Péterrel, a másik oldalról pedig maga a darab. A cirkusz. Van egy különös világa, igen, van egy nagyon speciális világa. Kicsit, hát ha ismeri valaki még a régebbi generáció, a Pasolini filmeket, van egy ilyen furcsa, füstös világa. Mi nagyon szerettünk vele dolgozni, nagyszerűen tudtunk Péterrel is együtt dolgozni. Amit lehetett belőle, még a írásának körülményeit is kipréseltem belőle, kiszedtem belőle, sőt, hát ő maga nagyszerű színészi teljesítménnyel közreműködik, narrációval, nem akarok mindent leszpoilerezni, de Müller Péter hangja, sőt, hát azért annyit spoilerezhetek talán, hogy a szívdobogása is benne van a darabban. Igen, hát szívdobogást fog okozni, illetve okozott már a percről percre. Egyik oldalról Egerházi Attila maradt, viszont bejött Ole Christian Tangen,
másik oldalról pedig Müller Péter után, illetve előtt Örkény István és Elsimon László, tehát a percről percre. Idéz is nagy találkozás volt. Nagy élmény. Nagy élmény. Hát én szintén régóta olvasom Örkénynek az egyperces novelláit, és hát ezek piccolo mundo, kis világok, kis történetek, és nagyon eszenciálisan fogalmaznak, csak úgy, mint a táncszínház maga, és ez úgy ott volt ez a hegy, ezt meg kellett mászni, és én azt mondtam, hogy mindenféleképpen szeretnék egy darabot, egy olyan darabot, ami rendhagyó, ahol nem zenére fognak táncolni a táncosok, hanem a szöveg ritmusára, és hát itt el kell mondanom, hogy Sarádi Zsolttal, ugye a Vörösmarty Színház kiváló színészével dolgoztunk együtt ebbe az estbe, fantasztikus munkát végzett Zsolt, egy nagyszerű művész, és az ő hangján keresztül jelenik meg Örkény, illetve említetted Elsimon Lászlót, az idézőjelek címmel készítettem egy másik produkciót, amiben szintén Sarádi Zsolt közreműködik, fantasztikus művei vannak, korai művei Elsimon Lászlónak, nagyon megindítóak, nagyon színpadra kívánkoznak, ott már zenét is használok, tehát ott már a Kronosz Kvartett is, tehát az már fele-fele arányban zene és szöveg, de nagyon-nagyon erős a szöveg, ezt el kell mondanom, és hát az Örkény, az darab, a Tilos a fűre lépni tilos, az kimondottan szövegre, egyetlen egy darab, vagy egyetlen egy zenemű van a darab végén, ami lezárja a darabot, talán ezt is spoilerozhatom a kedves nézőknek, az Karádi Katalin, Gyűlölöm a vadvirágos rétet. Úgyhogy ez egy olyan irodalmi témájú, irodalmi hangvételű est, ami mindenféleképpen rendhagyó, és én nem is nagyon tudok, hogy a hazai táncpalettán lenne olyan mű, ami ennyire a szövegre koncentrálódik, és a szövegnek a ritmikájára és zeneiségére készültek ezek a koreográfiák. Nagy élmény volt. Mint ahogy Székesfehérvár számára azért a történelmi időszak is rendkívül fontos. Ugye ebben az esztendőben ünnepeltük 2022-ben az Aranybulla a 800 éves évfordulóját, és hát jött egy összművészeti történelmi játék, egy olyan produkció, ami azt hiszem, hogy példa lehet mindenütt egész Magyarországon, és ebben is volt egy nagyon komoly része a Balettszínháznak. Hát történetesen a Balettszínház hozta létre ezt az egészet. Igen, hiszen te úgy fogalmaztál akkor, hogy a színházművészet feladata, hogy az eseményeket, történéseket lélekkel megfoghatóvá tegye. Na most ez bejött, hiszen a Balettszínház, a Szimfonikus Zenekar, az Alba Régia Tánc Egyesület és a Vox Mirabilis Kamarakórus. És a Vörösmarty Színháznak a művészei, Sarádi Zsolt főszereplésében. Így van, egy fantasztikus előadást hoztatok létre. Mennyire fontos, hogy ilyen színpadi eszközökkel megjelenítsük a történelmet? Rettentően fontos. Ugyanis, hogyha a történelem csak úgy jelenik meg, hogy a történelem könyvekbe, az iskolapadokba, akkor az egy száraz lexikális tudást fog eredményezni, és érzelmileg nem fogja megérinteni az embereket, és soha nem lesz az övék valójában az a múlt, ami nélkül nincs a jelen, és akkor elképzelhetetlen a jövő. Tehát ez a híd, hogyha valahol megtörik, akkor ott komoly sérülés okoz egy nemzetnek az identitásában akár. Na most azt meg kell érezni ahhoz, hogy valamit az ember megértsen. És itt jön a művészet, itt lép be a képbe, ami személyes történeteken keresztül mutatja be azokat a drámákat, amik a történelembe, történelmi eseményként ismerünk és megtörténtek, és ezáltal átélhetővé, átérezhetővé teszik ezeket az eseményeket, és onnantól kezdve a történelem elkezd élni. Igen. És ha visszamegyünk a múltba, akkor most már Prométheusznál tartunk, és azt gondolom, hogy a Jiří Kilián és Tangen után egy harmadik fantasztikus Alexander Ekmanról beszélek, Szeszély című darabja, az megint csak példa arra, hogy elindultatok egy olyan úton, ami az égbe vezet, mondom én. Hát vagy legalábbis a nemzetközi porondra. Nemzetközi porondra vezet, annál is inkább, mert nagyon ritka az olyan kortárs táncszínház, aki ezt a három fantasztikus személyiséget meg tudja nyerni magának. Magyarországon, igen, ritka. Nyugat-Európában nagyobb társulatok megengedhetik maguknak. Nekünk talán ugye a Nemzeti Balett ezt megengedheti magának, ez nyilván anyagilag is
értendő, vagy anyagi értelemben is, de nem csak. Tehát azért tudni kell, hogy Alexander Ekman is egy olyan keresett koreográfusom a világnak, hogy a világ legjelentősebb kortárs táncszínházai, akár balettszínházai, vagy nagy balettársulatai repertoáron tartják a műveit. És ugye megint egy olyan műről beszélünk, a Szeszély, ami egy alapmű az Ekman repertoárok között. Egy fantasztikusan, hát hogy is fogalmazza, közönségbarát mű, mert nagyon vaskos humorral bír, nagyon lendületes, nagyon dinamikus, nagyon attraktív, nagyon jól táncolható, táncosokat is fejleszti, mint egyébként az Umballó is, és mind a két mű nagyon csodálatos táncköltemény. No, hát az olyan kivonatosan a többi darabról, bár még a Fantomfájdalomról essék szó, mert én azt gondolom, hogy a Fantomfájdalom megint egy alapmű most minden már a kortárs szempontból. Minden szempontból a kortárs táncszínház. Hát egy cselekményes balett, ami nagyon fontosnak tartok, hogy legyenek rendre cselekményes balettek a tánc, hogyha már irodalmi hasonlatokkal élünk, akkor a táncversek mellett, tehát az egyfelvonásos cselekmény nélküli balettek mellett. Bár én vallom, hogy nincs cselekmény nélküli balett, mert minden balett, a költészet is, cselekményeket hív elő az emberből, de nincs vezetett cselekmény, ahol végig vezetik a nézőt egy bizonyos cselekményen vagy történésen. A Fantomfájdalom ez egy ilyen cselekményes balett, szintén történelemre emlékezik. Ugye Trianon 100. évfordulóját megemlékezésül készítettük, szintén meg kell említeni két művész nevét, Elsimon László, aki a librettót írta, és Kocsák Tibor, aki fantasztikus zeneművet szerzett ehhez a 45 perces táncszínházi műhöz. Ugye jó magam készítettem a koreográfiát, illetve rendeztem a darabot. Egy nagyon-nagyon izgalmas számunkra, nagyon értékes műről van szó. Sikerült elvinni határon túlra, jártunk Kolozsváron vele, valószínűleg nem szeretnék most spoilerezni, tárgyalunk más külföldi helyszínekkel is. Ők kérték, ha itt lesz az ideje, akkor majd beszélünk róla, ők kérték ezt a művet. Ugye nagyon-nagyon jelentős volt az is, hogy az M5 TV, kulturális TV csatorna leadta ezt a darabot, sokan láthatták, megismerhették, és ezáltal a balettszínházat is, tehát a Székesfehérvári balettszínházat, úgyhogy ez is egyfajta mérföldkő volt a mi életünkben. Ugye a beszélgetésünk elején említetted, hogy diótörő nélkül nincs esztendő, mint ahogy a Hattyúk tava, Carmen, az Aladdin és a többi darab is nagy sikernek örvend. De most beszéljünk egy kicsit a csapatról. Hiszen egy olyan csapatot hoztál össze, a vezetőtáncosok, Lelked Jobbik fele, Carmen, mindenki együtt ott van, viszont azt vettük észre, hogy azért néha vannak változások is. Együtt hát ez vele járója, hát ez egy képlékeny művészeti közösség a táncművészeké, hát ez a világ összes táncművészet intézményét és táncegyüttesét a fluktuáció jellemzi. Ennek több oka van, hát nyilván azért, mert nagyon rövid életű a pálya, és egy táncművész értelemszerűen szeretné magát több helyen kipróbálni. De természetesen, mint minden más társulatnál is vannak alappillérek, azok a vezető szólisták, akik több évet eltöltenek nálunk, és a köré épül tehát a kartáncosok és a többi. Igen, a köré épül a társulat, ami ugye oda-vissza ugye jelentkezik a fluktuáció, hiszen vannak olyan táncosok, akiknek én meghosszabbítom a szerződését, vannak olyan táncosoknak, akiknek nem, különböző okokból, művészi, szakmai okokból, hiszen azért az én feladatom is a társulatépítés és a társulat színvonalának a folyamatos emelése. Ahhoz pedig ugye építeni kell, és újabb fiatal, tehetséges táncosoknak kell lehetőséget biztosítani, és vannak olyan táncosok, akik máshol szeretnék folytatni a pályafutásokat, mint mondottam, ez minden más hazai és külföldi társulatnál is így működik. Milyen kicsit a jövőről is kell, hogy szó essék, belaktátok most már az otthonotokat, a balettbarátok körülről nem beszéltünk. Azt hiszem, pont ma lesz egyébként. Igen, tehát az egy nagyon-nagyon fontos pillanat. És hát milyen vendégszereplések várnak rátok? Ugye itt azt hiszem, hogy azért ez fontos. Igen, de hát ugye itt azért a Covid nagyon belassította ezeket a turné lehetőségeinket, hiszen már több
országgal, három országgal is megállapodásunk volt, hogy itt is hívtak minket, hogy megyünk és előadásokat tartunk, és akkor ez mind rendre ugye felülírta a Covid. Most ezeket a kapcsolatokat újra kell építeni, most éppen ezen dolgozunk. Addig nyilván én nem beszélhetek róla, amíg nem köttettek meg ezek a szerződések, illetve megállapodások, de két impresszárióval is dolgozunk, akik ők kerestek meg bennünket, mert látták a YouTube-on a repertoárt, nagyon felkeltette az érdeklődésüket, és most van pont az a folyamat, hogy tárgyalunk különböző fellépésekről, illetve hát most sajnálatosan nem csak a Covid, hanem ezek a borzalmas energiaárak, ugye, ahogy az égbe szálltak, ezek minket leszállítottak a földre, de művészeket, és ugye nagyon sok színház, mint tudjuk, kénytelen bezárni időszakosan, természetesen, hiszen, és ezt meg kell értenünk, 15-szörös áremelkedésekkel nem lehet kigazdálkodni, és hát várjuk azt, hogy újra nyissanak ezek a színházak, és akkor ez nem csak a Vörösmarty Színházba fog újra megindulni az élet majd, remélem minél hamarabb, hanem más vidéki városokba, vagy akár budapesti színházakba, ahova már eddig is hívtak bennünket, és hát remélem, hogy ezután is fognak. No, hát én azt gondolom, hogy várjuk már az új évadot, és én bízom benne, hogy az orosz-ukrán háború, a gazdasági válság, recesszió, infláció az nem sújtja tovább a művész életet, mert nagy szükség van a Székesfehérvárban. Mert lehet művészet nélkül élni, vagy kultúra nélkül, csak semmi értelme, ez tesz minket emberré, így tudunk emberek maradni, úgyhogy egy olyan szükségszerű eleme, hogy szabad így fogalmazni egy társadalomnak, a kultúra, ami lelki menedéket jelent az embereknek, és gyógyszert, mert nem csak a testet kell egészségében tartani, hanem elsősorban a mentális higiéniát, és ahhoz pedig az kell, hogy a kultúra az fontos szerepet kapjon a társadalomban. Köszönöm, hogy megtiszteltél bennünket. Én köszönöm. Kedves nézőink, az ünnepi beszélgetések sorában Egerházi Attila, a Székesfehérvári Balettszínház igazgatója volt a vendégem. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.